Ja, már forog is? Már. Szia! Szalai Ádám vagyok, a TV2 egykori naplójának főszerkesztője, riportere. Az a 20 év, amit én riportok forgatásával töltöttem, számtalan meghatározó találkozásra adott lehetőséget. Ezek közül a találkozások közül néhány beírta magát a szívembe, és ezek közül is gyakorlatilag a legizgalmasabbak közé tartozik Sávai Máté története. Mátéval akkor találkoztam, amikor ő 15 és fél éves volt, és akkor már másfél éve ült kerekesszékben. Igazi csodát mutatott nekünk. Mátét a napló hősévé avattuk. De azóta eltelt több mint 10 év, és kíváncsi voltam arra, hogy mi történt azóta ezzel a fiatalemberrel. Itt az ideje annak, hogy újra meséljük Máté történetét, hogy újra nyissuk Máté naplóját. Mikor és hol? Várunk mindenkit szeretettel június 5-én este 6 órakor a Népfürdő utca 22-ben, ahol elmesélem a történetemet úgy, ahogy azt a televízióban nem is lehetne. Megyünk? Menjünk. Gyere!